Új felvétel, mert következő epizód. Már 1 óra 40 perces volt, ez már az ugye elég. Hova futunk? Gyerekek, még repkedni is tudok, figyelj! Tiszta Iron Man. Kezdem élvezni amúgy ezt a játékot, most már kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Most már vannak cuccok, az a nagyon, nagyon lootolgatós, felszerelés, annyira nem érdekel engem. Soha nem is szerettem például ezekben a kardozós játékokban, amikor a potionökkel kellett ilyen kikeverni ilyen szírszarokat. Nem, az nagyon nem én vagyok, de egyébként itt nagyjából a hajóépítés ez nagyon leköt. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a bázis építés, ha tényleg lesz benne. Na, majdnem eltaláltam. Itt van lent, aki bújik át, ez most komoly. Kacok, hányan érzitek úgy, hogy egy szubatlant meg kéne próbálni? Én nem vagyok ebben annyira biztos, de... Jó, és ott amúgy valamit mondjatok már nekem, hogy ott mi lenne a reális, hogy egy szub az mennyi? 10 perccel hosszabb lenne a live? De azt akkor úgy kéne, hogy elindítjuk reggel. És akkor mit tudom én mondjuk... Tudom én azt mondom, de nyilván az több naposat én nem vállalom be, tehát azt nem. De mondjuk azt mondom, hogy a Need for Speed szubatlont úgy bevállalni, hogy... Tudom én mondjuk, azt már nem tudom, hogy egy időt belövünk, hogy mi a vége maximum. De hogy reálisan szerintem meg lehetne ugrani. Hát jó, csak lenne is, aki küldene subgiftet, mert anélkül nem működik. Tehát érted? Most ide azt mondom, hogy... Vagy mondjuk
csinálhatnánk egy ilyen másfajta verzióban is. Nem tudom, hogy azt mennyire lehetne. Csinálhatnánk azt. Ne, az azért van, hogy ne tudjanak basztatni az emberek például. Ti, akik itt vagytok, normális körülmények között lehesetek itt. Ott elő volt egy izé, amit használtam, ott a monitornál, az működött. Lehet, hogy ugyanarról beszélsz. De azt is mondom, azt is lehetne csinálni, hogy ebbe a hónapba minden, hogy mondjuk alapból tart a live mondjuk éjfélig, és hogy hajnali 2-ig ki lehet tolni. Tehát, hogyha valaki úgy gondolja, hogy még egy 10 percet maradjunk, és ez minden nap mehetne egyébként, akkor meg tudja a live-ot tolni 10 perccel mondjuk, de mondjuk is ezt minden nap bevezetnénk. Nem tudom, az mennyire lenne hülyeség, vagy csinálunk egy ilyen hosszabbat. Mindegy, mi megpróbáljuk mindkettőt. Skac. Az jó. Oda lent mi? Baj van, Mayday! Azt meg majdnem leestem! És Kishammer, honnan tudod egyébként ennyire? Már tolod a játékot? Vagy láttad másnál? Ezt hívom repülésnek. Na hát akkor, ahogy hallom, téged érdekel a játék. Nem az én vonalam igazából ez a game, de egész jó. Inkább autós játékokkal játszom, meg story gémekkel, de egyébként jó. Now you want to explain to me why you're going around harassing nefarious old men by wiping away their hard-earned debts? Tissue sample? You came all the way down here for that? Must be some damn important cells. You want to tell me what I'm about to be staring at? Jaj, engem nem érdekelnek az ilyen dolgok, hogy most mi koppintás, meg minden. Én úgy gondolom, hogy 2023-ban már újat mutatni nem lehet. Tehát annyi minden volt már, meg annyi minden van már, hogy totál fölösleges erről így izélni, hogy most bazeg, bármelyik játékba belépek, csak azt látom, hogy ez már valamibe volt. De igen, ezt mondom. Újat már nem nagyon tudnak mutatni, tehát ez... Just talking to myself, I guess. Nem tudom, melyiket mondjam neki. Terramorph attack, huh? Not exactly sure why you'd be bringing that. Wait, Tau Gourmet? Like Tau Ceti Tau Gourmet? That's a joke, right? There's no settlement old enough on Tau Ceti to have a Terramorph. Either someone's setting up the worst petting zoo in the universe, or who exactly told you to bring this to me? Adrian, she gave you this? If she made you come all the way for this. Let's get inside. I need to see these cells. Nagyon jó a fordítás egyébként, igen. Mindenkinek mondom, az újaknak is, gyertek be Discordra, ott kint van a csevegőbe a fordítás, meg ha bármi kérdésetek van, akkor tudtok írni napközben is. Próbálok egy ilyen normális közösséget felépíteni, vagyunk már jó páran, úgyhogy
Mindenkinek mondom, gyertek be, Youtube-on kövessétek be a csatornámat. Mindenképp. Nem hiszem egyébként, hogy erről a játékról fogok bemutatót csinálni. Nem tudom, csináljak? No Man's Sky-jal nem játszottam soha. Can't say I'm thrilled the Trade Authority got their mitts on the research, but I guess that's the price you pay not to live in a cave the rest of your days. Az a baj, nagyon-nagyon-nagyon nagy meló lenne megcsinálni a izét. Ehhez egy bemutató videót, és mire végzek vele, és a játékkal, meg én addig nem csinálom meg. Nem tudom. All queued up. Let's gaze into this abyss, shall we? All right, just get those cellular markers tagged. Wait, where are the markers? This can't be right. This sample, it's Londinian. I'll need to get this all in a slate. Adrian really gave you this sample. You're not lying to me? Because if you told me this was a hoax, and it'd be the best damn fake I've ever seen, I'd be mad and very, very relieved. Can't just humor an old man, huh? This sample, it's got all the indicators of the worst terramorph attack in human history. I presume you've heard of Londinian. It was a city wiped completely off the map by terramorphs. The swarms were so bad, they had to blow the spaceport and seal the place off from the galaxy at large. Not a lot of samples made it off the world from the time of the attack, but the ones that did, well, they look just like this one. I didn't detect any of the telltale signatures this specimen ever sat on a ship while it was alive either. I don't think it was transported to Talseti. This specimen, it grew there, faster than any terramorph should. Mennyi, Geri, nézd meg Which most. means, if we're about to start a new era in human-terramorph relations, where big, sudden Londinian-style attacks can happen outside Londinian, that's not gonna end well for humanity. It would be the end of us as a species. So, you lugged this bad omen all the way here. You wanna tell me what your plans are for it now? Because until now, the terramorphs that wiped out Londinian had the good sense to stay put. What happened there? It was a tragedy, but at least it was contained. So to find evidence for a similar attack on a different world, well, we don't have enough information to know precisely what this means. But I doubt it's good. So I'd love to know what it is you're planning from here. Most őt el kell vinnem? Most én nem tudom, basszus, el kéne vinnem? Én nem akarom elvinni, nekem nem ártott ez a faszi semmit. Not gonna bring this here and then leave music to my ears. Here, faster we take the lift to the surface. Not supposed to use it, but given the circumstances, I'm inclined to just ask forgiveness. Let's get going. Nem lehet magammal vinni ezt a faszit? Okosnak tűnik. És itt meg miért van gravitáció? Na, ez azért kicsit, ez most gáz.
Mindegy, itt hagyom ezt a csávót, nem túlzottan izgat, csak én nem tudom, én nem We vinném. should Miért have a vinne? talk when you have the time, of course. Beszélnünk kell, mert megint, bazzeg. Mit akarsz? Remember our last conversation when you told me the artifacts made you feel like raw energy was coursing through your veins? Well, it got me thinking. So I dove into our archives and started looking through Constellation's older journal entries. Just because I wasn't familiar with the experience you described doesn't mean the same might have been true for my predecessor. Really? I'm surprised that I haven't. After reading those journals, all of the pleasant memories of my time spent with Aja just started flooding back. Well, there's no reason to be jealous. They were just, I don't know, different times. Szóval össze lehet jönni. Aja was the one that taught me the ropes at Constellation and took me under her wing as her protege. Now that you mention it, you're probably right. Either way, we logged quite a few interesting discoveries together. Honestly, it wasn't so much what Aja and I discovered in our travels. It was the journey that was memorable. Exactly. For me, it was all about the quieter moments. There was nothing quite like sitting back and watching space bend while listening to Aja spin vivid stories to fill the time. Oh, I find that sort of cozy isolation the best way to really get to know someone. Yeah, you know, being alone in interstellar space, nothing but light years of black around you. Some people find that terrifying. I find it comfortable. It helps me bond with my shipmates. I'll take that as a compliment. Thank you. You know, all this talk about Aja reminds me that my time with her was a gift. I miss her dearly. No, she retired. Living on Porima 2 now, I think. Come to think of it, if we're ever out that far, perhaps we could pay her a visit, and I could make proper introductions. Yeah, you'll do. Look, I don't expect you to be an exact copy of Aja. Your hunger for exploration, to pierce the veil and seek the unknown, it's a common bond that we share. I wouldn't have it any other way. Melyiket mondjam? Mind a kettő jó lehet. Good. Then we're both on the same page. Anyway, that's all I had to discuss for now, so if you'd point the way, we can continue our journey. Jön a faszi is? Jön a csávó is. Nem tudom, Skatok, egyébként nekem ez az érdekes, bár ez a játék tetszik.
De hát tök érdekes, hogy gyerekkorom óta már óvodás koromban nagyapámmal a csillagászat volt a téma. Több ezer órát a mai napig, amikor szabadidőm van, az űrkutatás magyarul YouTube csatorna összes videóját láttam. A National Geographicon szerintem amit csak fel lehetett vélni, vagy Discovery-n, meg minden ilyen űrös témát, ami űrrel kapcsolatos, megnézem, imádom. De a játékokban ezek annyira nem tudnak lekötni, ami ilyen űrrel kapcsolatos, hogy így menjek a semmibe, vagy nem tudom, annyira ilyen életidegen, vagy ez eddig jó, de itt sem annyira az űr a téma inkább, tehát hogy mászkálhatok bolygók között, de az űrben való mászkálás az annyira nem fasza benne szerintem. Mennyien vagyunk még nézők a Twitch-en, skacok? Ja, egyébként, na, itt jön ki egyébként, hogy 100 eurós játék, bazzeg, 100 eurós. Meg ne vegyétek, bazzeg. De tudjátok, hogy én nem is tudom, mit adnak a 100 euró. Mi van hozzá? Valami ruha? Azt sem tudom, hol van az a ruha. Tehát én nem láttam sem az inventoryban, sem, nem is igazán értem, hogy most biztos, hogy meg lehet, nem tudom. Mitől több a 100 eurós, mint a 60 eurós? 40, hát vagy 70, 30 euróért mit kapok? Évi holnap jöttödre mikor számít csak? Meg mit gondolsz a játékról? Mert csak mondom, hogy a Skyrim-es brigádot csinálta. Vagy legalábbis szerintem elég sok közük van egymáshoz a két játéknak. Nem? Tévedek? Itt az űrhajóm. Hungate színű. A gyerekek rohadtul ne vegyétek meg, én azt mondom a 100 eurósat, mert ez semmilyen szinten nem éri meg. Vagy legalábbis nem, ha támogatni akarod a készítőket, akkor azt mondom, hogy jó, igen, de hogy egyébként én nem tudom mi ebben a izé. Mondjuk ha azt mondom, hogy elég hosszú a játék, relatív megérheti a 100 eurót, de hát nem tudom. 100 euróba az meg 30, mennyibe kerülne? Hát, nem vettem volna meg. Jó, nekem mindegy, nekem így, hogy megvan ingyen, engem nem bizé, csak érted? Mondom, a 100 eurót egy kicsit azt úgy érzem, hogy... Percival. My God, look at you. You're an old man now. You're no hassling yourself anymore, Major. Our friend here showed me your sample. Suffice it to say. Not here. Let's talk somewhere more private. Lou said we could use the back. Lou gave me the abridged version of what went down. I can't thank you enough for taking care of all that. Makes two of us. I hope it ultimately didn't end up being too much trouble.
Mondjuk azt se értem, hogy miért teszik bele egyből a paszba, nekik ez miért éri meg, de... And I'm sorry about that. I'm just glad you both came through it intact. So, were you two able to get that workup together? Got it right here. That sample? It's an exact match for the ones from Londinian. Londinian. That's exactly what I was afraid of. Not thrilled to be the bearer of that kind of news. That's for damn sure. So tell me you've got some kind of plan for that workup. Well, right now, we've got more questions than answers. So I've been trying to figure out what it's gonna take to access our old Terramorph data. Good place to start. What'd you find? It's in the archives. The Armistice Archives? Doesn't that mean we'd be dealing with the cabinet? And the Freestar Collective? And House Varun somehow? Guess we can kiss that approach goodbye. I didn't think the cabinet would be willing to hear us out either. But I called in some favors. They've agreed to hear us out on 2 conditions. 1, they want to see this analysis you two have procured. And 2, they want to discuss what happened on Tau Ceti. With both of us. The Cabinet's the UC's highest governing body. The President, top military brass, scientific and diplomatic division heads. Any major decision the UC makes goes through them. They're the only real chance we've got of unlocking the archives. So without their blessing, we're flying blind. Egyébként én az árakkal kapcsolatban, hogy mi mennyibe kerül, csak azt mondom, hogy szerintem azon múlik, hogy megéri-e egy játék, hogy a beleköltött pénz az visszajön-e óraszámban. Tehát, hogy ahány óra alatt megkerested azt a pénzt, mondjuk azt mondom, hogy 1000 forintos órabérbe dolgozol, akkor 40 órát legalább lehessen vele tölteni, ha 40 000 forint volt. Mert akkor azt mondom, hogy az úgy azt mondom, hogy ez egy jó deal. De hogyha ezt nem tudja megütni a játék, és mondjuk 15 órás Kalisztó protokollért mondjuk 30 000-et kiadni, mondjuk hogyha annyi a prémium, akkor az rohadtul nem éri meg. Of course. You deserve the full story. Percival and I, we're not just researchers. We were military scientists, ran a division of the UC together that deployed aliens on the battlefield as weapons. Place I was hiding out. That was our unit's home base. After some early fits and starts at other facilities, the place eventually became the heart of UC xeno-warfare. A practice that's been banned ever since the armistice went into effect almost 20 years ago. And the UC military cut us loose for what we'd done. Well, it was during that assignment that the UC asked us to explore deploying terramorphs on the battlefield. The project never got off the ground, but the data our team gathered is now sitting in the archives, along with all the other information banned after the Colony War. Under the watchful eye of monitors from all the galactic factions still participating in regular politics. But if we can convince the cabinet to help us access that data, it'll give us the tools we need to decipher what exactly this sample might mean. And hopefully, how to prevent more attacks like the one that spawned it. All right. I'm gonna go get this work up into the cabinet's hands. I'll meet you out front of Mast in New Atlantis. Good luck. You two are gonna need it. Nem értem, basszus. Gyűjtjük azokat a cuccokat is, hogy állunk pénzzel. Azt 17.650. Gyűjtjük azokat a köveket is, vagy mi a tököm az, meg mindent is.
én már nem tudom követni, bazzeg. Most ennek is kell, vagy jönnek a teromorfok, vagy mit elpusztítják az univerzumot, amit nem értek, hogy már nincs is űrhajójuk. Az egész emberiséget kiírtják, de hogy nem tudom. Mindegy, egyébként egyre jobban élvezem a játékot, szóval tök fasz amúgy. 20 néző? Komoly tolni kell annak, hogy följebb menjen a nézőszám, mert a live elején nagyon gyatra volt. Már vasárnap már nem lesz annyira érdekes, szerintem mire vasárnap nyomom, már a legtöbb ember bőven túlhalad rajtam. Vagy nem tudom, nem... De most jó, hogy a mai nap nyomtam, ezt mindenképpen. Vasárnap kezdtem volna, mindenki úgy jött volna be a live-ra, hogy itt már tudjuk mi lesz, ott már tudjuk mi lesz, már ott is voltam, már azt is láttam. Úgyhogy ez most mindenképpen, ez a mai nap, ez jól jött ki. Nem tudom, figyelj, még egy, nem tudom, Kizu, meddig leszel? Hogy érzed? Hova utazunk? Hajót akarok építeni. Fejlesztenünk kéne a hajót. Jó, de mindig ez van, bazznek, hogy amikor jön egy játék, nagyon sokszor nem kezdtem el streamet, nem, soha nem kezdtem el, hogyha nem hétköznap jelent meg. És mindig már úgy jöttek be a nézők, hogy mindent tudnak. Ki kéne tolni addig? Nem tudom, mennyi idő lett a játék, én nem értem, hogy honnan tudják. 40 óra alatt ki lehet tolni, ez jó? Ez igaz? Nem tudom, ez mennyire valid. Nézzünk már meg valamit. Várjatok, az kéne... Több hajtómű kell, gyerekek, lassúak vagyunk. Na ezt akartam, hogy ilyet lehet-e? Erre voltam kíváncsi, meg arra, hogy a bolygó túloldaláról megvilágítja-e úgy a nap, hogy nem így néz ki, hanem ilyen sötét. Hát azt teljesen körbe kéne repülni, hogy ezt meg tudjam nézni, úgyhogy menjünk tovább. Szerintem találkozom az Atlantis város részébe. Oké, mutatás. De látod, hogy megint nem mutatja. Megint nem mutatja.
Mire mondtad, Kizu? Hell of a city, isn't it? There's nowhere else like it in the galaxy. Én elmondom, hogy hova megyünk, ide jövünk. Álljál először ide. Hát, mert fegyvereket nem tudok eladni, szerintem nincs semmiből 2 darab most. Azok is ugyanazok, mint voltak. Ez a baszó ruhám. Rohadt jó. Ez amúgy nagyon jól néz ki, csak nem tudom, nekem ilyen nem emberi, ez ilyen robotok, vagy nem tudom. Jó, én értem, hogy mi a küldetés, de én most akkor is legózni fogok. Mindig mondtam, inkább mindig egy kicsit. Anything I can help you with? Okay, no problem. Nem tetszik kívülről a hajóm. Megmondom, nem tetszik ez a 2 külső leszálló egység, úgyhogy ezen most mindjárt megnézzük, hogy átgondolom a terveket, mert most van megint lóvé. Ez a kereskedői hitelek. Azt nézem, hogy jó. Jó van ez így, gyerekek? Jó van ez így? Nincs jól ez így. Elmondom nektek, hogy ezt úgy kéne, hogy ezt ide föltenni. Nagyon jó. Ennek élő modulok, átvitel, üzemanyag meghajtás, dokker, pilótafülke, kargó, állomások, fegyverek, szerkezet. Léghajtómű. Hát amúgy itt valamit kéne... Ezt szeretném. De várjál, nem tudom megfordítani. Igen, ez a baj. Ezt nem tudom megfordítani. Ugye, és ezt nem tudom, hogy miért. Így lehet fordítgatni. De nem lefelé. Mert ha lehetne lefelé, mondjuk ezt remélem, hogy kijavítják, mert ez egy elég nagy hiba. Mert ha fejjel lefelé lenne, akkor tök jól néz neki. De hát ugye nem, nincs fejjel lefelé. Mi az, hogy állomás? Ez a leszállóhely, kargó. Van új pilótafülke? Nekem a pilótafülke Magellán C2, de várjál. Várjál, csak kis haver, várjál. Van újabb, mert ez a Magellán C2, de már van Magellán XC2. Ez már egy fejlesztett változat. Ez már nem kell. Most már gyerekek, egyel baszóbb. Na. Jó. Most nem tudom, hogy egyébként ez mit akar, vagy hogy ez mindegy valamivel. Most szerintem a nagy dolgot nem várok tőle. Aha. Na várjatok, rakjuk össze ezt a dolgot.
Ennek itt mi az akadálya? Miért kell így? Jó, kicsit szimmetrikusabb lett. Kis fejlődés sosem árt. G. Élő modulok. Sőt, bocsánat, nem. Így már jó. Csak azt nem tudom, hogy olyan, mint valami nagy medve. Á, jó, csak már ami azok a színek, amik voltak rajta, ezek még az eredeti kishajó, már az újat nem kezdtem el átszínezni. Azt nem tudom. Úgy kéne. Igen. Ez micsoda? Ez a Protector 10-es pajzsgenerátor. Nekem kéne pajzsok, Protector 10-es, 20-es pajzsgenerátor, 13 000 basszus. Mindegy, legyen ez. Biztos lesz majd több pénzem is. Várjál. Hogy forgatom el? Így is van. Na, van egy hibánk. És már nagyobb a pajzsunk. De igen, csak még azt majd lesz majd még lába. Csak a pénz miatt nem akarom egyenlőre, mert még az nem fog működni. És akkor lehetne egy ilyen pók. De most nézzük meg a hibát. Ugye van egy pajzsmodul, csak egy pajzsmodul engedélyezett. Aha, hát ez mondjuk hiba akkor. Valóban. És nem lehetne ezt a pajzsmodult máshova elhelyezni, hogy szimmetrikus helyen legyen? Mondjuk ott lent. Például itt. Elől. F. Nem lehet. A meghajtással kéne valamit csinálni. Mert tudjátok, hogy mivel kéne egyébként? Ezzel. Y osztály, de mi az, hogy osztály Y, ez is Y. És akkor vannak itt a fegyverek, nem az kell nekünk, nem oda pakoljad. Argó. Nem.
Ez gyengébb. Nem. Lehet több reaktort is rátenni? Arra lennék amúgy kíváncsi. Na most mit ír? Csak egy reaktor engedélyezett. Nincs gravitációs hajtómű. Na most egyel baszóba a reaktorunk. De most meg elfogy, a pénzünk elfogy, csak mondom. Ugye ez a baj. Tehát figyeljetek, erősödött. Tehát mindenképpen most a reaktor is nagyobb. Ezt nem tudom, hogy az intézkedés ez micsoda. Pokol, azt nem tudom, hogy mi. Pajzs, szállítás, legénység, max 4 fő, ugrás távolság 16, LI, mobilitás 100, maximális tempó 150. Az intézkedést nem tudom, hogy ezt hogyan lehetne megnövelni. Meg egyébként majd úgy kéne, hogy az egészet megnyújtani, és 2 láb ide bemenjen. Megvan mi a pokol. És mi a pokol? És akkor a hátulját úgy kéne, hogy itt beszűküljön. De mondjuk az sem az igazi. Nem tudom, mert ezeket, hogyha ide tenném, akkor ide mehetne még egy hajtómű, de ez meg ilyen túl parnehéznek tűnik nekem. Amúgy lehet, hogy az a hull, igen, de akkor mi az intézkedés? Na, azt nem tudom. Elfogadunk. Na nézzük, haver, mutasd. Itt van a nagy rakétavetőnk, elő. Tele vagyunk fegyverekkel, ennek a füstök. A jó nagy. A hajtómű is rendben van, reaktormag is. Ott van a gravitációs hajtóművünk, mehetünk be. Megnézem milyen belülről, aztán bemegyünk. Kellően nagyon nagy. Lehet, hogy a tömege, de a tömegére meg azt mondja, hogy nagy, hát kell rá hajtómű. Vagy a tömeg aránya a súlyhoz? Az is lehetséges. Nincs hozzá magyar felirat. Alapból nincs hozzá magyar felirat. Mutasd a térképen. Nem tudom, hol teleportáltam. Na jó, és azt hogy tudom csökkenteni? A méretét kéne lecsökkentenem? Vagy lehet amúgy több űrhajóm is? Captain! Over here! The workup's in the cabinet's hands. They said they'll call for us once they've gotten to properly review it. But listen, I know I should have been more forthcoming about who I was earlier. So,
In the interest of full disclosure, there's one more thing you ought to know before we head up there. My relationship with the UC. It's more complicated than it might seem at first glance. The UC's actually the only reason I'm here in the first place. I am a clone of a man named Francois Sanon, one-time fleet admiral of the UC during the Colony War, former head of the UC Navy. They called him Ve Victus, woe to the defeated, in Old Earth Latin, a title he earned. The program I was a part of, it was the UC's attempt to create a new generation of military minds from one of their most respected tacticians. Secure the leadership of the UC military for generations to come. I'm getting there. The man I was cloned from, my father, was executed for acts he committed during the war. The man caused a lot of death on both sides. Freestar Collective and UC. Military and civilians. And the things he did, well, they're a part of the reason the UC and Freestar Collective aren't really on great terms to this day. So my involvement, it could be another obstacle they throw at us up there. I just wanted you to be forewarned. I really appreciate you saying that. I just thought you deserved to know, considering how much you've done already. You know, while we've got a second, was there anything else we needed to discuss? I know you got dropped into the middle of this pretty fast. Or, if you've got any last-minute business to attend to, now might be a good time. No telling how long the cabinet's gonna keep us waiting out here. Eye strain from the amount of reading I've got on the horizon if we succeed. The Terramorph project never went anywhere. It couldn't. They're deadly creatures, but they aren't xenoweapons. The cabinet not opening the archives is probably a bigger risk than them handing over the files. That data itself isn't dangerous, which probably wouldn't be a bad point for us to bring up, should the opportunity arise. Látunk. Then I guess it's just a matter of... The cabinet meeting is about to begin. All parties, please proceed to the cabinet chambers. Egy pillanat, cserélek egy aksit. Here we go. Hát jó, de egyébként a legénység véget, meg szerintem baromi fontos, hogy nagy hajód legyen, szóval nem, meg, tehát kis harcias hajót, ami fasza nem tudsz csinálni szerintem. Illetve tudsz, de nem jó. Nem, az a baj, hogy sehogy nem jön ki. Tehát ahhoz, hogy normális hajód legyen, az igenis arról szól, hogy hát sok hajtóművel, mert két, de tudsz, de később lesznek magasabb osztályú hajók. Nem úgy. Nem úgy, hanem úgy, hogy tehát több hajtómű kell a nagyobb sebességhez, mert ugye alapból két nagy hajtóműved van. Ez ugyanúgy néz ki, mint a csaj, akivel jöttem. Kabinet csillagászati ügyek. Kizúdva azon nagyon megyünk előre. YouTube csatornám szárnyal, basszus. Már 54 000 megtekintés az elmúlt egy hónapban. Azért amúgy ez nagyon durva. You must be the captain Hadrian mentioned in her report. You have our thanks for the risks you faced in securing this information. Oh, I'm sure she did.
Yes, well, precisely how urgent is what I hope we'll determine here today. So now, we have 2 petitioners here making a surprising request. Access to the UC Xeno Warfare Team's Terramorph data, currently housed in the Armistice archives. A request which will require not just this body's agreement, but that of all 3 Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, Captain, we've all read Hadrian's report on the subject, but we have yet to hear from you. Perhaps you could summarize for the Cabinet what it is you see as the goal of this endeavor. That's quite the leap, Captain. Madam President, I object to the very premise of this meeting. While no one would argue that what happened on Tau Ceti was anything less than a tragedy, Terramorph attacks are not some sudden new threat on the horizon. They've been happening for generations. To demand we hand over banned archival knowledge and possibly upset the balance of galactic diplomacy because of a single attack seems at best panic. And at worst, a power grab by the daughter of a bloodthirsty warmonger and her associates. I would remind the chief diplomat who he's speaking to. If it's my father you're looking to address, you're welcome to consult a medium. I would also ask how many deaths the Cabinet requires to act. 50? 50,000? Because if tragedies like Tau Ceti are just prelude to more attacks, I have no doubt you'll get the body count you require. Let's keep this civil, shall we? And while there should be no doubt the preservation of life stands paramount among this body's duties, Chief Yassine has a point. Will a single attack, however troubling, be sufficient to convince the other factions to grant us access to what they no doubt consider weapon data? I don't think it's enough. Perhaps you can help, Captain. As the one who actually collected the sample in question, did this Terramorph seem at all alarming to you? Amúgy bazzeg szánalmasnak tartom, már esküszöm, hogy nézem a csajnak, ahogy beszél, a karakterisztikát, az arcának, ahogy mozog, a ruhája, az egész mindene, hogy bazzeg ilyen grafikai elvárások mellett, amit az a játék képvisel, dolgozzák már ki az arcmimikát, és nekem nem mondj, tehát nincs igaza senkinek, neked se Kizu, ha azt mondod, hogy akkor többet izélne, nem menne többet, mert brutálisan jól meg vannak csinálva a karakterek, brutálisan szép az arcuk, amikor ott álligattuk a menübe, a textúrázásuk minden, de úgy beszél, mintha valami robot lenne. Tehát bazzag, a Resident Evil-t most toltuk ki, ami 2019-es, az összecsukja ezt a játékot. De ez hülyeség, az nem befolyásolná, az max a processzort tenné, de magát az arcmozgás az nem grafika, érted? Just taking her word for it as well, then. So it would seem. So then, Captain, given the discussion now and the information you've been privy to thus far, if you were in our position, would you grant the request made to open the archives? Nem rossz, csak ahogy így mozog a székbe, ez a ilyen robotos mozgása van a csajnak, bazd meg, hogy katasztrófa. Azért nincs bekapcsolva a facecamom amúgy, mert az is terheli a videókártyámat, azt nem akarom, hogy beakadjon nektek a játék amúgy. Újaknak mondom. I'm uncomfortable opening the archives without gathering more information. However, if that's the path forward you prefer, then so be it. I'm inclined to agree. As am I. Well, I am not. I've heard nothing here to convince me that we should do anything but wait. And I will not risk galactic peace on a question of if. Yes, a fair assessment, Chief Diplomat. So then, while the data you two have presented is compelling,
I think we can safely say it's insufficient for the level of action you've requested. Perhaps once we... What was that? Meg érted, bazzeg, mindjárt felrobban a hátuk mögött valami, és így semmi bajuk. Mi volt ez? Valaki nézze már meg. Mi történhetett? Nem, ez nagyon gagyi amúgy. Nyilván ez semmit nem fog elvenni a játékélményből, csak szar a minősége, ennyi. Tehát ez ilyen egy apró dolog, de... There must be another explanation. The creatures evaded our scanner somehow. There will be plenty of time for conjecture later. Chief Sarkin, order the evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it discreetly. The last thing we need is a citywide panic. Nem, levettem a sisakomat, mert úgy érzem, mintha valami izé lennék. Idióta. Yes, ma'am. Admiral Logan, the local barracks can provide support? I'll make the order myself. Nearest anti-Xeno squad, though, is off-world. Going to take a while to bring them in. Well then, we'll have to make do with the tools we've got. You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you both on the next train there. We'll let them know you're coming. Előttem az elnököt. These things before. Now go show them how it's done. Na. Uraim, megyek lefelé. Ez hanyas. 10-es? De várjál már, ezt nekem ehhez tudom hasonlítani, nem jó. Ezeknek mi bajuk van? Most hogy kezdjék ezzel a helyzettel? Most lőjem le a civileket? Nem, ezt kell fölvennem. Igen, és akkor most mi fog történni? Feladat, valami? Várjál már, szerintem valamit elbasztunk. Nem is én mindenképp. Vissza! 13, 23, 31, legyen mondjuk ez. De most azt akarja... De van EM fegyverem amúgy. Nem, nincsen. Ez az EM fegyverem. Ja, hogy ez ilyen villámlós tukker, azt akkor be kell tennem. Jó, akkor várjátok. Kedvenc, B, és betesszük mondjuk E-re.
Ez ilyen nyugis tukker. Társaimat hogy szerelem fel vele? You for what you did. We didn't want to hurt them. The way those people were acting, I've seen this before. They were under the Terramorph's influence, weren't they? I don't know. They were down at the port and they just started screaming. We tried to restrain them, get them on the train to get them out of harm's way, but some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started firing on us. People we knew. They went berserk. Pheromonic projection. Some Terramorphs, they can induce this fog. It affects everyone differently, but some people just lose control, turn against everyone around them, even if they don't want to. They're like a puppet. You kill the morph, you break the hold. But this means we're gonna need to be real careful with our fire, and keep that EM weapon at the ready. I'm not suggesting. It's documented behavior. The result of the projection, though, can vary wildly. Some folks just shrug it off. Others hallucinate. And some lose control altogether. They'll lash out at anyone around them, but still be aware while they're doing it. Those cases, you'll either need to knock them out with EM fire, or free them by killing the Terramorph. Let's do it. Nat's unlocked. Please, do what you can to help them. Most a Terramorph az a szörny, akit megöltünk? Vagy most én ezt nem teljesen értem. Azért nem értem egyébként, mert azok hogy tudnak űrutazni? Nem tudom. What was that? God, no time to waste, Captain. Stash the EM and pull some firepower. Let's move! An evacuation order has been issued for the spaceport district. All citizens are required to proceed to the nearest shelter. You might back up. Just stand there. Good. Azaz. Jó, kezdjünk el gondolkozni. Szerintem lőhetem. Experts? We've got the remaining creatures locked down on the landing pad, barely holding our perimeter.
Nekem lőszer kéne. Well, I'm far too to spare whatever supplies you need, but I can't risk them taking over anymore. Those things down and do it fast. Jó, hát akkor túlodat mi van? Heard you might be looking for some backup. You say the word, we're out there on your six. You two have any experience with terramorphs before? Only the brief they just gave on the way here, but we know how to handle pressure. Surviving a full-on mental assault isn't the same as keeping your cool in a firefight. Might make you more liability than asset. We're not UC security. You don't need to worry about us. Roger that. We're on you. Hate getting all worked up over nothing. Passza, nincs életem. Tudok átlőni. Nincs valami heal, mert ez így gatya. Szóval ezek nem... Mivel lettem amúgy megint tele? Basszatom, valamit nem tudom mit vettem föl. Ez mi? Mióta vagyok bugyiba, ha rámegyek a karakterre itt? Aha, nagyon jó. Valamit fölvettem, ami nagyon nehéz. Hát, hogy felvettem valakinek a fegyverét. Ugye ez nem kell, az biztos. Vagy... ezt hagyjuk meg. Jó, jó. Jó. De ebből van nekem jobb. Mindegy, ezt eldobjuk. Beküld, nem. Jó. Ezek kellenek, ezek nekem? Na most ezt sem tudom már. Ez nem kell, van vele ilyen. Ez se kell. Ez se kell. Jó, mehetünk.
Fasz ki! Captain, you're going to be okay. It's not real. Whatever you're experiencing right now, it's not real. We have to put down that floor. Run! Run now! Go! Regret this. Nincs erre valami gyógymódon? Most fertőzött meg ez a út. There it is! Open fire! Fire, damn it! All wrapped up. We should go tell the sergeant what happened. Mondom, valamit fölveszek belőle, amitől... If these things cabinet. reached the populated They're going areas to of have the to help city, after we they would hear have what had an happened. Not in a million years. Another attack, just as we're making our request. It's insane. If this doesn't convince the cabinet to proceed with our request, I don't know what will. Ha valamit be kell magamnak adni, mert meghalok. Megmondom, én nem tudom, mit veszek föl. El nem tudom képzelni, hogy mi olyat vetek föl ebből a lényből, mert nem olvastam el, ami... Megint... Mindegy, ezt eldobom. Még ezt a küldit lenyomjuk, aztán meglátjuk, mi lesz. Szerintem mára ennyi lesz, és vasárnap este folyt köv. És akkor azt mondjátok, hogy lesz még másik űrhajó is? Tehát, hogy teljesen más fajta űrhajót kapunk? Thank the heavens you're back in one piece. Though I guess our people weren't so lucky. The few protecting the many. And it would have been plenty more if it hadn't been for the two of you. The city owes you both a debt after this. We were just in the Én nem tudom, hogy lehet ezt egy 40 óra alatt Captain, kijátszani. we should report back to the president. Let her know the terramorphs have been dealt with. Take care of yourself, Sergeant. Hogy még holdbázist is, meg majd más izék. De lehet több hajóm is, vagy csak egy hajóm lehet? Attention. The spaceport has been secured. Safety precautions remain in place. Please wait for the Nem értem ezeket a terramorfokat, hogy őszintén ezek hogy tudnak átmenni bolygóról bolygóra? Na mindegy, nekem a Crew Motorfestig kell vele végezzünk, a többi nem érdekel. Addig még van 8 nap. Nem? 11-én van az Premcsi Edition.
Ha az megvan, addig kész kell legyünk. Úgyhogy ha nem lesz emiatt volt bázis, akkor nem lesz. Whole building's on lockdown. That's a relief to hear. Thank you, gentlemen. Let your people all... Captain? Hadrian? It would appear that the cabinet owes you our thanks for what you did for the city today. As well as an apology. Your concerns about the terramorphs, well, consider them validated. Thank you, ma'am. Hát úgyhogy streamelek, meg videókat csinálok a YouTube-ra. Jó éjszakát, csúcsú, ezért odatta a Bethesda. Have some respect, will you? That's the president of the colonies you're addressing. No, you two were in the right. I only wish we could have acted sooner. Now, after today's events, the cabinet has decided to revisit its previous decision. We will be supporting your collection of the terramorph data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals, we're going to need the right people in the right places. As such, the cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian, effective immediately, to your former rank of Major. As soon as we've got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop them. Will you do this? Yes. Yes, ma'am. I'd be honored. Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to play ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy are facing right now. The cabinet wants you, Captain, to be that representative. We do. In exchange, we're willing to fast-track your citizenship upon collection of the data. So, will you help us? I'm glad to hear it. Now, we, of course, won't be sending you in without the proper support. Deputy McIntyre in the Office of Interstellar Affairs will be your guide on gaining access to the archives. You should be able to find her in her office across the hall. And on behalf of the whole of the United Colonies, you have our thanks. You're dismissed. Hát a Twitch-en nem is szokott általában sok nézőm lenni, inkább az most kezdődött felfelé menni. YouTube-on meg a TikTokom az nagyobb. Mondjuk... Igazából 5 éve nyomom ezt az egészet tulajdonképpen, csak egy éve, hát eddig csak streameltem, az semmi eredménye nem volt. Aztán ráálltam a TikTokra, meg a YouTube-ra, azóta vannak ilyen változások, hogy például Ubisoft partner lettem, meg ilyen nyalánságok. Például a Crew 2-t is megkapom. De inkább a YouTube-om az, amit érdemes megnézni. Meg a TikTokomat. Deputy Chief Diplomat McIntyre, Chief Yassine's second in command. I heard you were instrumental in protecting the city from the attack. You have my gratitude. I was also told the President wants us to get you into the Armistice archives ASAP. So, we've got no time to waste. You know what the archives are, correct? Someone paid attention in current events. So, then you also know Hát igyekszem a Twitch-en, nem tudom mit kéne csinálni, hogy több néző legyen, az nagyon lassan megy. Bár pozitívan nézzük, mert halad. You see,
Freestar Collective, and House Varun. Now, the UC is already on board, so that means we'll need to convince two people. The ambassadors of the Freestar Collective and House Varun to hand over their codes. Get them both and you'll have your data. But that's a lot easier said than done. Az a helyzet, hogy hát 4 éve vettem egy videókártyát, egy 1080 GTX-et, hogy a nagy streamer karrieremet beindítsam, csak aztán ugye az mostanra már nem annyira jó kártya, és azért nincsen például a facecam, mert az a kettő, tehát hogy megnézzük a jelenleg 40 FPS mellett, jó mondjuk itt a beszélgetésnél 50% GPU van, de kimegyünk és ilyen 85-90 között ugrál, és még az a facecam is, hát a 100-at nem érheti el, mert akkor akadozik nektek a live. A TikTokon is menne a stream, de emiatt nem megy. És most éppen nem tudok kihúzni a seggemből egy videókártyát, hogy becseréljem, amire jó lenne mondjuk. Kizu, akkor majd jövő karácsonyra. Én úgy tervezem. Hát az... Figyelj, mondom, az a baj, hogyha most az újaknak mondom, most ebben nem mennék bele, nincsen semmi probléma, semmi izé. Tehát Kizu, az a helyzet, hogy ha egy 22-es csapdájában vagyok, ha 2 hónap múlva visszamegyek dolgozni, akkor nem lesz időm normálisan streamelni, de lesz videókártya hónapok múlva. Ha nem megyek vissza dolgozni, és van időm streamelni, akkor jövő karácsonyig nem lesz videókártya, ahogy én nézem. De aztán adja az élet, hogy úgy alakuljon, hogy lesz. Nagyon remélem. Úgyhogy majd meglátjuk. The good Ambassador Radcliffe. She's a veteran of the Colony War. Eddig minden jól alakul, úgyhogy maradjon is így. Now, officially, our office is suggesting you try and negotiate with her. Use your experiences as a member of the military and with the threat we're facing to convince her to lend her support. And who knows? Maybe that'll work. Stranger things have happened. But my suspicion is we're going to have to rely on other tools to get her code. Certainly. See, good diplomacy is all about the careful application of pressure. We just need to find the squeeze. UC Intelligence has a recording device planted in the ambassador's living quarters, which we suspect you can use to your advantage. But getting caught trespassing is a quick way to land yourself in an embassy holding cell. So, if you are going to try and access the device, you're going to need to find a way in there without being seen. Az a jó, hogy a TikTokon sokan mondták, hogy tök jó lenne, hogyha lenne ez a játék, és most nem tudom most streamelni. Sőt, van, aki nagyon-nagyon várta, és mindig elmondom bazzek, hogy kövessetek be a Twitchen, és nem követtek be. És most rohadtul lemaradt róla mindenki. All right. Here, your diplomatic ID. I'll give them a heads up, you're on your way. Not likely to let you through the door otherwise. Jó, mehetünk. Mi nekem még mindig dumálnom kell vele? Would you like to finish your briefing on the ambassadors? Jó, mesélj. Official line is that you're to negotiate with her. Use your charm and personal narrative to sway her to our cause. My suggestion is to access the listening device in her quarters to get leverage on her and don't get caught doing it. She's also got a staff member that might be more sympathetic to helping us. Do with that information what you will. Ambassador Balmore's a challenge. When the rest of House Varun retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmore stayed here. He's since lent his support to a small number of archival requests, so there's real hope he might again. Though claiming to know how a member of House Varun thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. It does, but there's a concern.
We're not 100% sure Balmore is actually still alive. His public appearances were always rare, but it's been several years now since he last poked his head out. Scans of the facility show life signs, but not the kind we were expecting. Your task is to find him and kindly but firmly remind him of his duties under the armistice. Atya úristen, akkor még nagyon messze. Nem tudom, hogy hány százaléknál tarthatok a játékban. I have no doubt. Now, the embassy front door isn't an option, but our spies have stated there's a side entrance that should allow you access. Here, this device should get you all the way down to the embassy interior. Once you're inside, though, finding the ambassador is going to be up to you. And fair warning, we received a report that alarms might have been tripped inside the embassy during the attacks. Watch out for automated security in there. Now, if you have additional questions or require clearance for a new approach we haven't already discussed, don't hesitate to ask. Sztoriba biztos, hogy nem, azért haladunk elég temposan. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff's mind. Be smart out there, Captain. Tehát a sztori szempontjából biztos, hogy haladunk nagyon, mert majdnem, hát szerintem egy erős 12 órát beleraktunk ma, és 40 óra a játék, a sztoria. Biztos vagyok benne, hogy már ilyen, 25%. Hát jó, hogy volt egy óra, amikor konkrét egy órát elbasztam az építéssel, de most jelenleg a main storyt nyomom, szóval biztos, hogy a 25%-a már megvan. De hogy a 20 az tuti, 20 fölött kell lennünk. Szerintem több is. Ja, itt a kijárat. Hova kell menjek? Bárhova? Oda. Mondtam, hogy mivel ma jött ki a játék, azért van ma live. A játék véget van. Visitors are only allowed. I'm going to be upfront with you. I'm not happy visiting anything related to the Freestar Collective. But indeed, I'll follow. Still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. We have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. Of course, ma'am. I'll make sure it doesn't happen again. Excuse me. Are you supposed to be in here? I'm sorry. Do you have an appointment? Ah, so you're the one they called about. Failed to mention you were collective-born. You have my thanks for what you did down there, truly. Saved many lives. Now, she also mentioned that, and maybe it was just a bad connection, that now the UC wants terramorph data from the Armistice archives, some of the most highly guarded information in the galaxy, in order to protect us all. I can only presume you're here to tell me I misheard her and that they didn't send you, local hero, to futilely beg on their behalf. Tell me I've got that right. I was afraid of that. Let me be frank, Captain. The answer is no. That information is there because it is dangerous. I will not be the one responsible for its release. Now, why don't you quit wasting my time and yours, and go?
No, Captain, I'm not, and I'll tell you why. What you experienced down there at the spaceport, I've lived that once before already. Fought tooth and nail as aliens rampaged in the streets of my home and others all throughout the collective. But my aliens were placed there by UC. Ez csicska nő? So I'm not interested in anyone getting power like that ever again. The UC most of all. You have my answer. Now please take the hint. Nem tudom mi a felső. You're really gonna push this? All right, I will give you one chance. One to convince me. Understood. I'm listening. The cost of being wrong is a high one. No one does, Captain. The only question is how to do it. Preventing more deaths is precisely what I'm trying to do by keeping the archives sealed. Captain, I'm sorry, but my answer is not changing. The UC is just gonna have to find another way. Now, I presume you can see yourself out. Hát ez beszarás. Lőjem agyon, vagy mit csináljak vele? Did I not make myself abundantly clear, Captain? You're not getting access to the archives. I guess you will. Feel free to see yourself out. You're allowed 3 places. That woman is an absolute... Oh, sorry. Oh, what? You're the Vanguard captain, right? You know, I was about to board the Nat to the spaceport when the alarm triggered. Sounds like I got real lucky. And like I've got you to thank for things not being a lot uglier. Heard that, huh? Yeah, the ambassador likes to treat us like family, and she doesn't care for most of them either. But look, they said you were coming here on official business. The ambassador likes to handle all that personally, even if she does have trained diplomats here to help her. And I don't want to get shipped back to Aquila City, so you should probably go speak to her. What, you want me to work for you? Huh. Well, maybe, let's go somewhere to talk. Na, majd ő bejuttat. Hova megyünk? So you want me to work with you? But why now? Why me?
No, I think that's a pretty safe assumption. And no other city should have to go through what happened here. So then, what would you need from me? Ez gyanús most, hogyha az elsőt nyomom és köp. Nem tudom. Quarters. Oh, that's doable. And you and the UC will be providing me with what for my services? Oh, wait. I thought you were looking to hire me. I'm not taking a bribe. Really? Okay, you've got yourself a deal. Okay, so there's a utility corridor that leads to the ambassador's quarters, which you can access through the main conference room. Here, the key. Whatever you do, don't let the guards see you entering or exiting the utility section, or you're gonna be in serious hot water. I'll keep an ear out for more instructions from the UC. Hát ezt átbasztuk. Nem szeretek hazudni még játékba se. Tehát a az univerzumot kell megementeni, szóval amúgy is minden játékba kirabolunk mindent is, szóval szerintem belefért. Na mindegy, kacok, én itt szerintem ennyi volt mára. Én úgy gondolom, mert most már azért csak beletettünk, nem is tudom mennyit. Nem írja ott a mentésnél, hogy hány százalék? Nem, szint 8. De mondjuk, hogyha összességében nézem, basszus, betöltés, fotómód. Fotómód az ilyen nagyon baszó benne. Mi ez a fal? Aszta. Ez a jó grafikai beállítás. Hű, gyerekek! Itt vannak bajok. Aha. Szerintem ezt így nem gondolták át. Biztos, hogy jó van ez így. Na, gyerekek. Ezt a képet én így elkészíteném. Várjatok, mennyit, hogy rakom el? Így. Kész. Ez kurva nagy lett. Jó van. Na jó éjszakát mindenkinek, jók legyetek. Asztalra, B. Telibe mindenhova kilépünk. Na jó van. Pacsi mindenkinek. Vasárnap találkozunk. Na szervusztok, sziasztok, cső.